mai műsorunk tartalmából. Rendhagyó zsonglőr foglalkozást tartottak a Montág iskolában. Az artisták különleges tanóra keretében szórakoztatták a kisgyermekeket. A Móricz Zsigmond körtéren tartotta alakuló gyűlését két új civil szerveződés, melyek célja, hogy a fiatalok családalapítását útmutatással, illetve akár gyakorlati támogatással is segítse. A tavaly elhunyt Juhász Ferenc költőre emlékeztek a Hadik Irodalmi Szalomban, ahol lánya, Juhász Anna is részt vett a beszélgetésben. Két civil szervezet, a Fiatal Családosok Klubjának Egyesülete, a FICSAK, és a Mindennapok Női Szemmel Egyesület indult útjára azzal a céllal, hogy nagyobb támogatást kapjanak a nők a családalapításhoz és társadalmi feladataik ellátásához, érdekeik érvényesítéséhez. Az alulról szerveződő kezdeményezések állami támogatásban is részesülhetnek, és idővel országos szinten segíthetik a nőket. A közelmúltban bevezetett kormányzati intézkedések a fiatal anyákat is segítik mindennapjaikban. A most alakult Újbudai Egyesületek sajtóeseményén Novák Katalin, az Emberi Erőforrások Minisztériumának államtitkára ezek közé sorolta a januártól kibővített GYED Extrát, illetve a három vagy több gyermekes családok által igénybe vehető 10 plusz 10 millió forintos CSOK, azaz családok otthonteremtési támogatásának rendszerét. Szerinte az állami támogatás hozzájárul a munka és a család közötti egyensúly megteremtéséhez, a szervezetek segítségével pedig a nők megszabadulhatnak állandó lelkiismeret furdalásuktól, ami a gyereknevelés és a társadalmi megfelelés összeegyeztetésének kényszeréből adódik. Már jelenleg is nyújtunk támogatást számos civil szervezetnek, és minden olyan civil szervezetet igyekszünk felkarolni, amely valódi értékek mentén ezeket a családi értékeket kihangsúlyozza, illetve segíti a mindennapokban az édesanyákat, a nőket és az édesapákat, a férfiakat vagy a leendő szülőket abban, hogy minél jobban tudjanak a gyermekeikre, a gyermeknevelésre koncentrálni, és minél értékesebb életet tudjanak élni. Tehát mi ilyen támogatásokat eddig is nyújtottunk, és a jövőben is fogunk. A 11. kerületben élő Novák Katalin hozzátette, a két kezdeményezés összhangban áll a kormány család politikájával. Király Nóra alpolgármester a demográfiai mutatók javítását is fontosnak tartja. Azt mondta, a FICSAK és a Nőszem a családban élni jó érzés megismerésére ösztönzi nőtársait, amelyhez az önkormányzat a friss házasoknak juttatott ajándékcsomagokkal is hozzájárul. Mi, akik ezt kitaláltuk, azt gondoljuk, hogy családban élni jó, és a jelenlegi demográfiai helyzetben nagyon nagy szükség van arra, hogy a fiatalokat bátorítsuk, és próbáljuk nekik utat mutatni arra vonatkozólag, hogy merjenek gyermeket vállalni. Peltné Gál Ildikó európai parlamenti képviselő, aki szerint hazánk élen jár a fiatal családosok és a nők család alapításának segítségében, a két civil szervezet létrejöttének időszerűségét emelte ki köszöntőjében. Rendhagyó zsonglőr foglalkozást tartottak a Montág Imre általános iskolában szeptember 12-én. A Magyar Zsonglőr Egyesület ajánlotta fel az élményt azoknak a gyerekeknek, akik aktívan részt vettek az önkormányzat által indított Közös a napunk integrációt segítő óvodai programban. Én úgy gondolom, hogy számukra nagyon fontos, hogy ilyen élményekhez jussanak a gyerekek, mert ha végignéztük itt az előadást, azt láthattuk, hogy mennyire összpontosított figyelemmel figyeltek, és öröm volt számukra, és az, hogy ők felszabadultan nevettek, kacagtak, és tapsoltak, és biztatták a zsonglőröket. November elején jelentette be az önkormányzat, hogy a sajátos nevelési igényű gyermekek integrációját segítő Közös a napunk névre keresztelt programot kiterjesztik a kerület összes óvodájára. A modell három alappillérre épül: egy mesejátékra, óvodapedagógusoknak tartott érzékenyítő tréningre, valamint a szülők bevonására. A zene a Dombtetőn című mesét a Montág Imre Általános Iskola sajátos nevelési igényű gyermekei adják elő óvodás társaiknak, állatfigurák bőrébe bújva, megszemélyesítve ezzel az egyes fogyatékossági típusokat. Az óvodapedagógiai és gyógypedagógiai szempontokat is figyelembe vevő mesejáték pedig szórakoztatva formálja a kicsik világról alkotott képét. A hangszerekkel előadott mesejáték az eddigi tapasztalatok alapján mindig felszabadult közös játékba torkollik.
A novemberi sajtótájékoztatón jelentette be Gajos Veronika, a Magyar Zsonglőr Egyesület elnöke, hogy szeretnék meglepni az eseni gyermekszínészeket, és munkájukat közös játékkal jutalmazni. A zsonglőr foglalkozásra szeptember 12-én került sor a Monták torna termében. A gyerekek először egy bemutatót láthattak, majd kis csoportos foglalkozás keretében különböző zsonglőr eszközökkel ismerkedtek. Egyrészt olyan játékokat játszottunk a gyerekekkel, amik a figyelmüket, a koncentrációjukat javítják, másrészt pedig kipróbáltuk azokat a zsonglőr eszközöket, amikkel már egészen kicsi korban lehet az ügyességet fejleszteni. Úgyhogy a zsonglőr labdákkal játszottunk, ma virágbottal, a poi nevű tulajdonképpen szallag eszközzel, illetve ezen kívül még diabolóval és tányérpörgetéssel. Végül a gyerekek az általuk választott eszközön be is mutatták a többiek előtt, mit tanultak a két órás foglalkozáson, ami egyben komoly fejlesztő munka is, hiszen a folyamat során javul a koordináció, koncentráció, testtudat, testérzékelés, ritmusérzék és még egy sor más készség, képesség. Melyik tetszett a legjobban? Hát a zászló. Milyen érzés volt a zászlót pörgetni? Hát jó volt, nagyon. Mire emlékeztetett? Hát arra emlékeztetett, hogy ahogy repültem fent az égben szerintem. Gajos Veronikáik munkája során a cirkusz, mint sportolási, önkifejezési és testnevelési módszer jelenik meg, amely során a nézői pozícióból a közönség átkerül egy aktív szerepbe. Közel hozzák a cirkuszt az emberekhez, kezükbe adva a csodát, végül ők maguk válhatnak varázslókká. A Magyar Zsonglőr Egyesület várható a márciusban. Inspirál néven egy cirkuszközpontot nyit Újbudán, ami egyrészt gyakorló és alkotótér lesz a művészek számára, valamint nyitott foglalkozásokat is tartanak felnőtteknek és gyermekeknek egyaránt. Újbudai versenyző is nevezett a Bamako Rally 2016-os futamára, ami a Lurdi ház elől indult január 15-én. Balla Csaba és társa Vadász Zsolt útját az önkormányzat párti eszközökkel is támogatta, amelyet jótékonysági céllal juttatnak el afrikai falvakba. A két kalandor egy 1100 köbcentis Trabanttal vágott neki a 9000 kilométeres útnak. Mitől különleges ez az autó, mit kell tudnunk róla? Hát különlegességében semmi. Végül is egy Trabant, amivel Volkswagen motor van, egy egyes Volkswagen motor van. Elvileg annyi különlegessége van, hogy végül is az afrikai útra van kicsit fölkészítve, tehát a szűrőbetét más, illetve bent, ami nekünk kell, hogy a navigáció működjön, illetve a 220-at valahogy egy inverterrel tudjuk produkálni, és azért van egy kicsit a belső járműt építve, illetve ami még nekünk itt szükséges a benti komfortérzetünkhöz. Illetve annak javítására, mert nagy részt a kocsiba fogunk aludni. Spirit kategóriába bolondos, mulatságos öreg autókkal lehetett nevezni, aki pedig vállalta, hogy 25 évnél idősebb, kétkerék meghajtású kelet-európai járművel, Moszkvicssal, Ladával, oldalkocsis motorral, mentővel, vagyis kocsival, kosaras autóval, vagy akár hókotróval induljon, ingyen nevezhetett. Szeretném megmutatni a világnak azt, hogy nem muszáj a 15 milliós jármű. Egy ilyen 300 eurós régi típusú digitális technika nélküli technikával is a Föld bármely pontja megközelíthető. Vadász Zsolt nem csak a 2015-ös Bamako Rallyt teljesítette. Ugyanezen év januárjában eljutott az északi sarkkörön túra is. A tél, a hó és a mínusz 30 fokos fagy ellenére Narviktól 200 kilométerre. Legújabb projektjük keretében pedig Indiába készülnek körösi csoma nyomában. Űrszemlétnek is becézett járművükkel, tavaly elnyerték a Bamako Low Budget külön díját. A Budapest Bamako az elmúlt 10 évben nem csupán a legnagyobb szaharai rallivá, hanem ráadásul a legnagyobb jótékonysági autósport eseménye is vált. A magyar kezdeményezésű flúgos futam évente körülbelül 1 millió euró értékben juttat egészségügyi felszereléseket, tanszereket és egyéb karitatív adományokat a világ legszegényebb régiójába. Újbuda önkormányzata évek óta számtalan jótékonysági akcióhoz csatlakozik, vagy akár kezdeményező szerepet tölt be. Az elmúlt évben többek között szervezett adománygyűjtést a kárpátaljai magyarok számára, de nagyon sok felajánlást tett kerületi, országos és testvérvárosi szinten egyaránt.
A két kalandor, azaz a Zero beruházási csoport támogatásával pedig most már a kontinensen túlra is juttat adományokat. Higiéniai eszközöket, törlőkendőket, raktapaszokat, közlekedést segítő eszközöket, fényvisszaverő pántokat és gyermekek számára oktatási eszközöket, füzeteket, ceruzákat, ollókat, gyurmákat küld Afrikába a versenyzőkkel, amit az útjuk során egy-egy szegényebb faluban osztanak ki. Magyarországon évente 26 ezer, azaz naponta körülbelül 70 ember kerül olyan helyzetbe, hogy hirtelen leáll a keringése. Túlnyomó többségük újraélesztéssel megmenthető. De csak akkor, ha valaki azonnal megkezdi az életmentést. Ugyanis mire a mentő kiér, az esélyeik drasztikusan lecsökkennek. Ennek ellenére a bajba jutottak töredéke, kevesebb, mint egy tizede részesül csak megfelelő első segélyben. Ha nem kezdünk el alapszintű újraélesztést, nem kezdjük meg a mellkas kompressziókat, a szívmasszást, akkor percenként egy 10-12%-kal csökken az esélye. Ez könnyen kiszámolható, hogyha nem kezdjük el az újraélesztést, akkor egy olyan 10 perc után gyakorlatilag nincs esélye a túlélésre. A legtöbb embernek van jogosítványa, ha máskor nem is az első segély tanfolyamon, mindannyian találkoztak az újraélesztés tudományával. Sokan azonban mégsem mernek cselekedni, félve attól, hogy nagyobb bajt okoznak. Holott a Magyar-Máltai Szeretett Szolgálat mentőszolgálatának szakemberei által bemutatott alapszintű újraélesztéssel, véleményük szerint csak segíteni lehet, ártani nem. Alapvetően három dologra érdemes fókuszálni. Az egyik, hogy a folyamatos, jó minőségű mellkas kompresszió az meghatározza a túlélést, tehát gyorsan, erősen, a lehető legkevesebb időre kell megszakítani a mellkas kompressziót. Ez lehet folyamatos, ha viszont az illető tanult lélegeztetést, akkor 30 mellkas kompresszióként kettő szájból szájba történő lélegeztetéssel érdemes kiegészíteni az újraélesztést. Jobb esélye van annak a betegnek, aki levegőt is kap, befúvást is kap újraélesztésbe. Ha viszont nem tanultam én ezt soha, akkor elég a folyamatos mellkas kompresszió. Ami nagy újdonság egyébként, hogy a világon számos helyen, Magyarországon egész biztosan, ha én elkezdek egy újraélesztést, és felhívom a 104-et, a helyi mentőszolgálatot, kihangosítom a telefon, akkor ők mindenben segítenek. Tudják, hogy hogyan kell csinálni az újraélesztést, tudják, hogy nekem mit kell tennem, tehát ebben a stressz helyzetben nem maradok egyedül, hanem a mentőszolgálat munkatársa az gyakorlatilag vezeti az egész újraélesztést. Ráadásul az alapszintű újraélesztés mindössze 5 perc alatt elsajátítható a máltai mentőszolgálat által készített, interneten található videó segítségével. Érdemes tehát szeretteink és mások élete védelmében is felfrissíteni tudásunkat. 10 éves lett a Menedékház Alapítvány. Ebből az alkalomból nyitotta ki kapuit egy napra a Vasvári Ipari Parkban. A Menedékház Alapítvány egy 80 fős hajléktalan szállót és egy 60 fős napi melegedőt működtet, valamint egy 7 szobás krízis szállót és 2 80 fős családos otthont. Napi szinten 200-220 ellátott fordul meg náluk, a családos otthonban pedig 21 család, köztük 49 gyermek tölt életvitelszerűen mindennapjait. Szerettük volna bemutatni az eddigi munkánkat, főleg a kerület és a szakmabélieknek, azon kívül azoknak a civileknek is, akik nem voltak itt még személyesen, hanem csak a internetes felületeken tartották velünk a kapcsolatot, hogy megismerhessék a mindennapjainkat, és a programot is úgy próbáltuk összeállítani. Olyan programokat sűrítettek a nyílt napba, ami valamilyen rendszerességgel folyamatosan jelen van az intézmény életében. Volt drámapedagógus által vezetett pszichodráma foglalkozás, de lehetett akár együtt sütni, főzni is a lakókkal. Bemutatkozott az EVS Európai Önkéntes Program, amely kapcsán 5 külföldi önkéntes is részt vett a nyílt napon. Lükül Zsófia, az intézmény fejlesztő pedagógusa, pedig a gyerekekkel végzett munkát mutatta be. Nagyon igénylik a velük való foglalkozást, motiváltak, szorgalmasak, szeretnek járni ezekre a fejlesztő alkalmakra. Már akár 2-3 hónap alatt látható változást, eredményt tudunk elérni, akár az ismereteikben, akár a képességeik területén. A legkülönlegesebb program azonban az úgynevezett élőkönyvtár volt. Az intézményben lakó 21 család közül 10 volt nyitott arra, hogy a saját lakrészében lássa vendégül az érdeklődőket. Nagy Zoltán szerint ahhoz, hogy a látogatók minél jobban megismerhessék a családok átmeneti otthonában lakókat, értsék az intézményben folyó munkát, nélkülözhetetlen, hogy lássák az itt élők problémáit, küzdelmeit, megoldási útjait. Ő Gimli. 3 hónapja érkezett és talált itt otthonra gazdáival, Mátyás Annával és párjával. Az országban egyedülálló módon itt Gimli senkit sem zavar, sőt mára már a kis közösség kabala állatává vált. Laktunk már vidéken is,
ott is sajnos el kellett jönni, de feljöttünk Pestre, itt is, ott is voltunk a lányomnál, és csak ott itt a hely, utána nem tudtam elvinni, és volt egy ilyen lehetőség, hogy ide tudtunk költözni. Gimli pedig jóban, rosszban, őrangyalként kíséri Annát mindenhová. Ő nekem túl drága, hogy valakinek is odaadnám. És a párom is így van vele, úgy érzem. És a párommal gondoskodunk róla, a kiskutyusról. Az alapítvány egész évben bármilyen megunt holmit szívesen fogad, ruhákat és napi használati tárgyakat egyaránt. De leginkább tartós élelmiszeradományra lenne szükségük. Emellett pedig szívesen vesznek bármilyen önkéntes munkát, tanári segítséget a kicsik korepetálásához, vagy olyan sportolót vagy sportszerető embert, aki akár rendszeresen tudna foglalkozni a gyerekekkel. Az utcán vagy a plázákban sétálva bármikor belefuthatunk a világ legnagyobb civil természetvédelmi szervezetének, a WWF-nek a nagyköveteibe. Első és legfontosabb céljuk az ismeretterjesztés és a környezeti nevelés. Jelenleg úgy néz ki, hogy négy csapatunk van, egészen pontosan, akik az utcán, illetve forgalmasabb területeken, illetve belső helyszíneken, tehát például plázákban dolgoznak. Jelenleg a négy csapat, ahhoz négy koordinátor tartozik, négy koordinátoron belül pedig vannak a követek. Ez mindig változó, tehát valamikor 2-3 fő, valamikor 5-6 fő, nyáron szoktunk többen lenni általában, akkor azért 5-10-15 fő is akár van egy csapatban, de az átlagos az mondjuk egy ilyen 3-4 főre tehető, akik ezek a WWF követek, akik ténylegesen az utca emberével beszélgetnek, illetve bemutatják a kiemelt újabb, illetve régebbi projektjeinket állatvédelemmel és természetvédelemmel kapcsolatban. Igyekeznek megismertetni az utca emberével, mik a legégetőbb problémák, hazai és nemzetközi szinten. Jelenleg állatvédelmi és természetvédelmi projektjeink vannak, ezeken belül külön lehet venni a külföldi, illetve a hazai projekteket. Külföldi projekten belül jelenleg, ami Magyarországon, amiket mi bemutatunk az utca emberének, az az óriás panda védelmi, jegesmedve, tigris, illetve a tengeri teknős védelmi. A tengeri teknős az egy új projektünk, ezeken belül pedig a hazaiakon belül van 3 futó állatvédelmi. Ez az eurázsiai hiúz farkas, szürke farkas, illetve a barna medve, illetve van még egy tájvédelmi projektünk is, ez pedig a gyógynövényes projekt. Fajvédő és természetvédelmi akciók szervezésén túl petíciók benyújtásában is jeleskednek. A Normafa projekt a sí és bobpálya telepítést ellenezte a budai élőhelyek, kirándulóhelyek védelmében. A Dunai-Poly Nemzeti Parkban található Csarnavölgyet pedig a fakitermeléstől óvták meg sikeresen. 1-2 évvel ezelőtt benyújtottunk egy petíciót a parlamentnek, és ennek eredményeképpen ezt 5-6 ezer ember aláírta, ezt a petíciót, és a magyar parlament is azt mondta, hogy például az északi középhegységen belül, a Börzsönyben, ez egy elég nagy terület, több négyzetkilométernyi terület a Csarnavölgy, az teljes mértékben védetté nyilvánítottuk, ez egy óriási nagy siker. Számtalan akciójuk között erdőismereti túrákat is szerveznek a budai hegységben, és tavaly az erdők hetében elindult a Normafa környékén található famatuzsálemek feltérképezése és meghatározása is, ami online folyamatosan követhető. Mi a hadi kirodalmi szalon töretlen népszerűségének a titka? A téma a hely vagy az irodalom szeretete? Nehéz lenne eldönteni, ami viszont biztos, hogy a kulturális estek évek óta teltházzal működnek itt Újbudán. 5 éve nyílt újra a Hadi Kávéház, ez alatt az 5 év alatt több mint 55 beszélgetős összművészeti estet, több ezer látogatót vonzott a Hadi Irodalmi Szalon, ahova mindig különleges eseménnyel várják az irodalombarátokat és a versszeretőket. A szalon titka a szabadság. A szervező Juhász Anna olyan témákat választ meg, olyan alkotókat mutat be, akiket fontosnak tart, olyan könyveket, olyan előadásokat, amik meghatározóak számára. És olyanoktól búcsúzik a maga módján, akik közel állnak hozzá. Ez a titka annak a kulturális összejövetelnek, amely minden hónapban teltházzal működik. Hát én nagyon remélem, hogy az a titka a Hadi Irodalmi Szalon sikerének, meg minden olyan irodalmi rendezvénynek, amin én van szerencsém részt venni, akár szervezőként, akár vendégként, hogy az emberek szeretnek olvasni, és az embereket érdekli a kultúra, érdekli az a világ, amiben benne élünk, és hogy igenis azt gondolom, hogy mindenki mondhatja azt, hogy már nincsen szükség közösségekre. Az látszik ezen a közösségen is, ami itt van a Hadi Kávéházban, több mint
elmúlt 5 éve, hogy nagyon fontos az, hogy egymás szemében nézzünk, nagyon fontos az, hogy értékek és művészet mentén kezdjünk el egy diskurzust, vagy indítsunk el egy beszélgetést, és ez talán ebből a szempontból mindegy is, hogy én beszélgetek valakivel, de hogy gondolatokat szeretném, hogyha az emberek hazavinnének, és ez a mai este nyilván nagyon fontos a családunknak, meg nekem is nagyon fontos, de hogyha a zene, a versek, vagy az emlékezésből mindenki a maga képét hazaviszi, most épp Juhász Ferencről, de 5 éve hónapra hónapra mindig más személyekről és más témákról, akkor az nem csak nekem, hanem nekünk szervezőknek boldogság. A jövőbeni kulturális összejövetelekről, valamint a témákról a Hadik Irodalmi Szalon Facebook oldalán tájékozódhatnak. Január közepén kezdődött az újbudai Gabányi László sporttelep csarnokában az 50. Korfból Európa Kupa. A január 13 és 16-a között rendezett tornán Európa bajnokcsapatai versengtek az Albert Janssens trófeáért. A Korfból Hollandiából származó, a világon egyedülálló módon koedukált csapatsport. Több mint 110 éve találta ki egy amszterdami testnevelő tanár, aki olyan csapatsportot kívánt megalkotni, amelyben különféle testi adottságú játékosok egyenlő eséllyel küzdhetnek meg egymással. A labdajátékban azonos számú férfi és női játékos van, tehát mindenkinek személyes, azonos nemű védője van. Egyebek között így kerülhető el, hogy a nagyobb testi erő előnyhöz juttassa valamelyik csapat. A korfbolt téglalap alakú pályán játszák, amely két egyenlő nagyságú térfélre oszlik. Mindkét térfélen egy-egy kosár található, amely a 3,5 méter magas korfból rút tetején nyugszik. Pontot, azaz korfot szerezni úgy lehet, ha egy játékos bedobja a labdát ellenfele kosarába. Minden csapat 8 játékosból, 4 fiúból és 4 lányból áll. A játékosok fele támad, a többiek védekeznek. Tegzes Dániel, a Magyar Korfból Szövetség elnöke a bajnokság utolsó napján a magyarok sikerét emelte ki. A hazaiak, a Szentendrei Kinizsi HSE az első napon egyből egy erős ellenféllel, a német bajnokcsapattal mérkőzött. Azt kell tudni, hogy a magyar csapat egy nagyon-nagyon nehéz ágra került. Ugye itt a döntőben látható hollandokkal és a németekkel voltunk egy csoportban, ahol az első meccs döntött igazából arról, hogy a felső 8 vagy az alsó 4 csapatba kerülünk. Ott sajnos mi 3 góllal kikaptunk, egy szoros és kemény meccsen, így végül a 10. helyen végeztünk, mert hogy másnap viszont aranygóllal kikaptunk, vagy nem aranygóllal, hanem 1 góllal kikaptunk a lengyel bajnoktól. Így sikerült, tudtuk, hogy ez a mezőny ez nagyon erős, azért ez Európa 12 legjobb klubcsapata. Jó lett volna, ha ma még játszottunk, de hát így végül is nem játszottunk. Király Nóra alpolgármester a sporták különlegességét és dinamikáját, valamint a csapat koedukált összetételét méltatta a kupán. Hozzátette, a korfból különlegessége méltán ad okot arra, hogy az utánpótlásról gondolkodjon. Már most érlelődik bennem az, hogy egy kis gyerekcsapatot kéne itt Újbudán alapítani. Már konzultáltam is egy kedves jó barátommal, aki Gazdagréten lakik, és ennek a sportnak a nagy tisztelője és űzője. Úgyhogy vele konzultáltam, hogy mikre van szükség. A Magyar Korfból Szövetség előzetesen azt mondta, hogy ők nagyon szívesen benne vannak bármilyen ilyenben, hiszen az utánpótlás számukra is nagyon fontos. És a kisgyerekek nagyon szeretik ezt a sportot. Külföldön ennek nagyon nagy hagyományai vannak. Bárhol játszható sportról van szó, tehát akár egy füves placon, egy iskolának az udvarán, bárhol lehet játszani, és a pici gyerekek természetesen méretüknek megfelelő palánkkal nagyon-nagyon szeretik ezt a játékot. Az Európa bajnoksága hollandok győzelmével zárult, akik a belgákat verték meg. Az első félidőben rendkívül szoros volt a záró mérkőzés, a második 25 percben azonban erősen elhúztak a hollandok, amellyel végül az aranyérmet elnyerték.